Manapság, ha le akarsz tölteni egy modern játékot, a 100 GB-os méretek meg sem lepnek. Sőt, ha csak a mai Minecraftot nézzük, a hatalmas világok, a textúracsomagok és a modok futtatásához olyan számítógépek kellenek, amikről 15 éve még csak nem is álmodtunk. A játékipar megszokta az erőforrás pazarlást. De mi történik akkor, ha egy zseniális programozót sarokba szorítanak és elvonják tőle a modern technológia minden kényelmét? Létezik a Minecraftnak egy hivatalos, elfeledett verziója, ami nem gigabájtokat, nem megabájtokat, de még csak nem is egy átlagos képernyőképnyi helyet foglal. Konkrétan 4 kilobájtról beszélünk. Ez a fájl olyan kicsi, hogy a 90-es évek elavult floppy lemezeire nemhogy egy, de több mint 300 darab is ráférne belőle. Mégis, ha elindítod, ott van előtted egy 3-dimenziós, rombolható és felépíthető kockákból álló világ. Hogyan lehetséges ez? Hogyan lehet egy egész univerzumot bezsúfolni egy porszembe? A mai videóban megnézzük a játékfejlesztés egyik legdurvább minimalista csodáját. 2009-et írunk. A Minecraft még csak egy kezdetleges kísérlet, az alkotója Markus Persson, vagyis Notch pedig szabadidejében imád online programozói versenyeken indulni. Az egyik legnívósabb ilyen kihívás a Java 4K Gaming Contest volt. A szabályok brutálisak. Írj egy működő játékot, de a végeredmény mérete nem haladhatja meg a 4096 bájtot. Hogy értsétek, egyetlen karakter leírása a számítógépen általában 1 bájtot foglal. Notchnak mindössze 4000 karakternyi karámon belül kellett megoldania mindent. A grafikát, a fizikát, az irányítást és a világ generálását. Notch elfogadta a kihívást és megszületett a Minecraft 4K. Ha elindítjuk ezt a verziót, egy 64x64x64-es mátrixban találjuk magunkat. Működik az egérmozgás, a bal klikkel törjük a blokkokat, a jobb klikkel építünk, de a legfurcsább az egészben, a játék mappájában nincsenek textúrák. Nincsenek képfájlok, amik megmondanák, hogyan néz ki a fű vagy a kő. Akkor mégis mitől látunk mintákat a kockákon? A válasz az, hogy Notch nem képeket használt, hanem matematikát. A hagyományos játékok behívnak egy PNG vagy JPG képet a merev lemezről és ráhúzzák a kockára. A Minecraft 4K-ban erre nem volt hely. Ehelyett Notch egy apró algoritmust, egy matematikai zajgenerátort írt a kódba. Amikor a játék elindul, a processzorod egy képlet alapján pixelről pixelre ott helyben számolja ki és rajzolja meg a kő szürkeségét vagy a fű textúráját. Nem tárolja a képet, minden egyes indításnál újra alkotja azt a semmiből. A nagyobb probléma a 3D-s látvány volt. Egy ekkora fájlba fizikai képtelenség lett volna belegyömöszölni a modern grafikus kártyákat kezelő motorokat. Notch ezért egy klasszikus módszerhez, a raycastinghoz nyúlt. Ez a technológia tette híressé a Wolfenstein 3D-t is a 90-es évek elején. A lényege, hogy a játék valójában nem épít fel egy valódi 3D-s teret. Ehelyett a játékos kamerájából, vagyis a szemszögéből láthatatlan sugarakat lő ki a képernyő minden egyes pixelén keresztül. Amikor ez a sugár beleütközik egy kockába a memóriában, a gép kiszámolja, milyen messze van az a blokk, és ennek megfelelően színezi ki azt az egyetlen pixelt a monitoron. Ez nem a videókártyát, hanem a processzort terheli, de elképesztően helytakarékos. A zsenialitása abban rejlik, hogy nem a technológia bonyolultságával, hanem a tiszta logikával éri el a hatást. Persze a 4 kilobájtos határnak komoly ára volt. Mivel a kód végletekig le van csupaszítva, Notch kihagyott belőle minden biztonsági hálót. Nincsenek benne úgynevezett hibakezelők. Ha eléred a pálya szélét és megpróbálsz kiütni egy olyan blokkot, ami már a generált világon kívül esik, a játék nemes egyszerűséggel azonnal összeomlik. Nincs mentés, nincs figyelmeztetés. A világod abban a másodpercben megsemmisül, mert a kód megpróbált leolvasni egy olyan adatot, ami nem létezik. Ez a verzió hosszú évekig szinte elérhetetlen volt, igazi lost media, mivel a modern böngészők letiltották a futtatásához szükséges Java technológiát. Az internetes digitális régészeknek azonban sikerült megmenteniük és archiválniuk a forráskódot. A Minecraft 4K nyilvánvalóan nem a túlélésre vagy a sárkány leüléséről szól. Nincsenek benne szörnyek és nincsenek benne nagy kalandok. Mégis ez a verzió játéktörténelem egyik legfontosabb mérföldköve. Egy élő bizonyíték arra, hogy a kreativitásnak nem a végtelen erőforrások, hanem a szigorú korlátok tesznek a legjobbat. Notch egyetlen délután alatt megmutatta, hogy ha valaki igazán érti a kód nyelvét, akkor egy komplett világot képes elrejteni egyetlen digitális porszemben.
Ti játszanátok egy ilyen végletekig lecsupaszított verzióval, vagy a mai világban már elképzelhetetlen a játék több gigabyte-nyi extra nélkül? Írjátok meg a véleményeteket kommentben. Ha pedig tetszett ez a videó, iratkozzatok fel a csatornára és csatlakozzatok a Discord szerverünkhöz is. Ehhez linket a leírásban találtok. Találkozunk a következő videóban, sziasztok!